Sziasztok, ez itt a reggeli podcast szilveszteri adása. Ebben az epizódban arról fogunk beszélni kicsit, mi történt ebben az évben a techben, a filmekben, a médiában, és miért érezzük azt, hogy túl sok minden történt, de közben semmi sem maradt meg igazán. Hát igazából tényleg ez lesz most, hogy hát mi volt jó, mi volt szar, és mi az, amit már most utálunk, és még ki se jött konkrétan. Na, kezdeném is az első játékkal, ami így kinek nem. Hát igazából majdnem mindenki várja, de hogy így még ki se jött, az így a GTA 6. És konkrétan már olyan sok ideje várunk rá, hogy már amint kimondjuk a nevét, már igazából fel is kúrjuk magunkat rajta, mert annyi ideje várunk már, 2023-ra kellett volna már kijönnie. Kb. Jó. De Nem, 2025-re kellett kijönnie. hát igen. És már 23-ba bejelentek. Addig húzzák, addig emelik a büdzsét, meg minden, hogy már embereknek is elmegy a türelme, és amikor kijön a játék, akkor Senki nem veszi. csalódás lesz. Igen. Nagyjából ez lesz. Akkor elvárások lesznek, hogy nem tudják tartani, és nagy baki lesz az egész játék szerintem. Ja. Ahhoz a büdzséhez képest. Igazából szerintem csak azért kezdték el a játékot gyártani, mivel eredetileg úgy történt, hogy csak úgy random így a első trailerét így a játéknak így leakelték. Szerintem most igazából azért is felállítják minden egyes alkalommal, mivel folyton ugye, hát ez ilyen, nem számítottak rá, hogy ez most leakelve lesz, és most így fejükhöz kapkodnak, hogy most mit évők legyenek. Igazából az a úgymond rossz így ebből a szempontból, hogy igazából bármit is fog csinálni a Rockstar, a fele játékos közösség úgyis azt fogja mondani, hogy régen sokkal jobb volt. Ugye Mélán? Neked is régen sokkal jobb volt. Én azt szeretném mondani ehhez még, hogy az embereknek nem azért tetszik a régebbi játék, mert hogy milyen jobb volt régebben, hanem az, hogy milyen emberekkel játszott régebben, és az a régi érzés hiányzik, a nosztalgia, meg mindezek. Szerintem ennyi szó kell a GTA 6-ról, mert fel is kúrom magam szerintem. Most ugye még a Helldivers 2 is itt van, hát igazából nem akar világot megváltozni a játék, de csak igazából fán. Ugye a játékok igazából szerintem úgy a legjobbak, hogyha van kivel játszani. És hát például ez a játék, ez tökéletes ez, hogy csak úgy rohangáltok össze-vissza, mindent szarrá lőttök, és az kellő izgalom is megvan hozzá, hogy ne hagyjátok így egyből abba egy pár óra után. A következő játék, amit kiemelnék, az a Black Myth Wukong. Meg lett jelölve a 2025-ös egyik legjobb játéka díjra. Az internet teljes mértékben imádta a trélereket, de a kérdés az, hogy tényleg játék volt-e, vagy csak egy nagyon jól kinéző ígéret. A következő játék, amiről szeretnék beszélni, az a Baldur's Gate 3, ami nekem személy szerint nagyon bejött, mert az egész játék a Dungeons and Dragons világába történik, és nagyon tetszik maga a játék, meg a harcrendszer, szóval ezt szerintem jogos, hogy bekerült, meg 24-ben szerintem meg is nyerte a Game Awards-ot, amit szintén teljesen megérdemelt, de amikor árulták azért az árért, valami 36 000 forint volt, nem tudom, nagyon sok pénzt kértek érte. Kifizettem, de ez szerintem ilyen egyszer végigjátszós. Egyszer nagyon jó volt, de utána már az ember ritkán ér hozzá, de nekem nagyon tetszett. A következő játék az a Suicide Squad, ami egy live service, és egy ilyen lootolós, grindolós játék, ami igazából folyik rá, hogy a map az egy ilyen üres világ konkrétan. Hát ez egy olyan játék, ami konkrétan... Ami unalmas. Ami arról híres, hogy rohadt unalmas egyrészt, másrészt pedig a saját stúdióját, ami ugye az a stúdió, ami ugye megalkotta ezt a játékot, az konkrétan szétalázta. Megalázta. De szerintem ez nem híres, hanem inkább hírhet már annyira gyenge eredményeket hozott a többi játékhoz képest. Hát igen, ez ilyen. Egy őszinte kérdés. Mondjatok egy olyan játékot, amit teljes áron megvettetek idén, de végül nagyon megbántátok. Én szeretném kezdeni. Én minden évben meg szoktam venni az EAFC 26-ot, és szinte leszek, mindig meg szoktam bánni, mert nem játszom vele olyan gyakran, mint kéne, hiszen rohadt drága, vagy 36 000 forintért veszem meg. És minden évben ugyanazt a játékot kapod meg. Hát igen, mondhatni így is. Hát igaz, hogy nem idén vettem meg, de én például még régebben megvettem a Pacific Drive-ot,
Ez igazából egy ilyen indie. Ez igazából egy indie vezetős játék, és nem is igazából a játékkal van a gondom, csak az, hogy túl sok játéka van, amivel tudnék játszani. Szóval, ahogy én szívesen ajánlom, mert igazából nagyon jó játék, csak lusta vagyok vele játszani. Én is minden évben megveszem a játékot, viszont én a Forma 1-et veszem meg, és igazából minden évben ugyanaz a játék, és most már DLC van benne, és nem pedig minden évben meg kell venni ugyanazt a játékot, mert most már elég csak A egyszer DLC-t is megvenni. meg kell venni. Hát jó, bazzeg, de legalább a játék az megvan. Tehát, ja. Szerintem én mondanám következőnek a Schedule One-t, amit a egyik drága barátom vetetett meg velem, és akkoriban 20 euró volt egy ilyen indie játékért, amit rablásnak tartok, és én megvettem fulláron, és annyira repetitív egy idő után az egész, mindig ugyanazok az emberek vannak, ugyanazok a cuccok, lehet kevergetni, de legtöbbnek ugyanaz a hatása, csak annyi volt egy ideig vicces, hogy furák voltak a nevek, meg minden. Le volt vágva a haja, meg ilyenek. Felrobbant a feje, geci, meg ilyen, de mondom, az nem érte meg az a játék. A tech, Na. megint a tech. Megint a tech, AI. Szerintem kezdjünk amúgy ebben, mert igazából Szerintem kezdjen a Balázs, ő tudja a legtöbbet. folytassunk ebben, mert igazából ezt nem lehet kikerülni, ezt az AI témát. Igen. Szerintem ezt kezdjünk bele. Igazából ebbe az évben az AI volt a legnagyobb fejlődés szerintem itt tech szinten. Igazából egy év végére. A ChatGPT 5 meg ezek jó. Ja, igen. Amúgy Meg azok a jó különböző videógeneráló ai például a Sora AI, meg a hasonlók. notebook elem. Az is van. Azt nem tudom. Programozóknak a Copilot is sokat segített. Talán. Apám használja a Copilotot. És igazából ez volt az AI szoftvereknek, vagy AI cuccoknak így AI-nek a fénykora. fejlődésének. Fejlődésének a fénykora. És Igen. ennél szerintem csak jobb lesz. Szóval ennél csak jobb lesz. Olyan volt, mint a 3D TV igazából, hogy mindenki ráírta a dobozra, de igazából senki nem kérte. Tehát legyártották Kb. így, tehát AI-t lekozták, de igazából senkinek nem kellett az AI. Az AI nélkül is megvolt az élet. Tudod, mi hasonlít ez, mint régen volt a Nintendo-nak a 3DS nevezetű konzola, amiben volt vele építve egy 3D kinézet, hogy az egész játékban, hogy úgy néznek ki, mint a 3D-s lenne az egész, és sok ember mondta, hogy fáj a feje tőle, meg minden, meg elég gagyi is volt, szóval mindenki csak azért vette meg a konzolt, mert jobb volt a teljesítménye, mint a sima Nintendo 3D-nek. Igen, szóval ehhez tudnám hasonlítani ezt az egész Apple Vision Pro-t, mert mindenki megvette, de semmi olyat nem tudott, amit ilyen Hát igen. napi szinten használna. Hát igen, és utána be is szüntették a gyártását, mert rájöttek, hogy igazából Pénzkibaszás. pénzkibaszás egyrészt, meg munkára tervezték, azt igazából egy VR-on nem dolgozni akarsz, baszki. Játszani Ha akarsz. játszani akarsz, és erre játék az meg alig volt rá. Ja, meg hogy volt Amúgy kis játék alig maga volt rá. a terv az nem volt rossz, a kivitelezés sem volt annyira rossz, csak az ár volt igazából itt a Igen, meg durva. voltak olyan problémák, akkor minden igaz, hogy láttam olyan embereket, akik így egész nap hordták, és már mindenféle bajuk volt, hogy fájt a fejük rendesen, meg migrénsek voltak, meg minden. Hát igazából eznél a cuccnál, főleg a brandért ugye fizettél, mert úristen Miért iPhone, fizettél? a brandért, a márkáért fizettél főleg, meg úristen iPhone, és mekkora már, hogy ilyen VR headset van egy iPhone, na. Az Apple egy VR headsetet csinált konkrétan, és hát ő igazából szerintem nem érte meg így konkrétan, hogy nem is a egyharmadáért megvettél, kevesebb, mint az egyharmadáért megvettél egy sima VR konzolt. Igazából, igen, de itt is az volt, hogy igazából szerintem csak azért csináltak VR headsetet, mert már így mindenkinek volt. Samsungnak is volt van VR headset, és hát nem tudom, a Steamnek is van. Bocs, hogy belevágok, hogy jövőre én hallottam olyat, hogy az iPhone mivel nagyon szeretne ilyen kompetitívkedni, hogy szeretne csinálni ő is egy flip phone-t. És konkrét olyan, mint ugye eddig ezt a területet Z Fold. a Z Fold, az Samsung vezette, ugye a Z Fold meg a Z Flip-ekkel, és most az iPhone is akar csinálni jövőre egy ilyen hasonló, mint a Z Fold. Hát figyelj, Telefonja. majd meglátjuk, hogy az hogy fog kinézni, mert ugye nyilván ők is akarnak egy ilyen különleges telefont. Ők igazából az elején a minivel próbáltak ügyeskedni, aztán az iPhone R volt, Az is már beszüntetik. azt is beszüntették, az is sem ment olyan sokat, és most gondolom látták, hogy a Samsungnál viszont az E Fold az nagyon ment.
viszont az is amúgy nagyon drága. Hm. És így gondolom akkor ők is megpróbálkoznak egy ilyennel, bár nem tudom ennek mekkora úgymond másolás illete Ami- lenne így a levegőbe, mert Ami végül is, hogyha úgy vesszük az Apple Watch-et, lemásolta a Samsung, az is ugyanilyen narancsárga keretű, meg ilyenek, vagy ilyen narancsárga szíjú, szóval lehet, hogy igazából nem lenne belőle probléma. Viszont én tennék fel még egy kérdést, az, hogy mikor volt a fejeteken utoljára a VR headset, és milyen játék indokból. Kezdem én. Én legutóbb a Phasmophobia-val játszottam VR-ba. A Valve Index-emen. A Valve Indexnek a régebbi verziója a legelső kiadásán. És nekem nagyon bejött, de egy ilyen 2-3 óra után már elvesztette a varázsát, szerintem. Jókat szórakoztam még a VR chatbe, de az csak többen jó. Szerintem. Át is adnám a szót a Balázsnak. Igen, ez valóban így van szerintem is, hogy a VR egyedül nem élvezhető. Nekem van otthon egy MetaQuest, azt hiszem 3-am, még ez Mikor vetted? hát nem most, korábbi verzió, tehát Akkor meg 2. lehet, hogy 2. Én nem tudtam olyan sok ideig leülni vagy állni, és csak úgy ott volt a fejemen a VR headset, mert egyszerűen meguntam, meg nyomta is a fejemet, lehet, hogy mert... Tehát nyomta a fejemet, meg ez is ilyen. Nyomta a fejemet a VR headset, meg ez is olyan, a Meta Quest, hogy alig vannak jó ingyenes játékok, azt kereshettem, de nem volt túl jó ingyenes játék. Hát igazából, ja, a többi játék az igazából, az összes VR játék igazából fizetős, mert az ingyenesek azok nagyon rattyik. Például, ugye nekem is van VR-om, nekem a PSVR 1-es van, de azt én nem most vettem, hanem már 1-2 éven minimum. Azt még a PS4-hez vettem, viszont szerencsére működik a PS5-tel is. Elején még ilyen Rec Room-ot játszottam, de hát ez nagyon szar volt, meg ilyenek. Én megvettem rá a Surgeon Simulator-t, a Beat Saber-t, a Minecraftot is játszottam VR-ba. De az csak MetaQuest-re van. Szóval igen, igazából, ha mondanom kéne, ja, meg igen, meg igazából a Fruit Ninja-t is megvettem, tehát én igazából majdnem az összes VR játékomat vettem. Ilyen talán a Beat Saber volt 10.000, a maradék ilyen 8.000, 6.000 vagy ilyesmi volt. De amúgy a Beat Saber az amúgy élvezhető, csak az is az, hogy ilyen pay to win, tehát ha úgy veszük pay to win, mert hogy a zenéket, ugye vannak benne alapzenék, viszont azokat, ha kivitted, akkor már azokra is kell venned. De vannak jó zenék, amiket így meg lehet venni, például egy darab zene az ilyen 600 forint vagy 700, és van köztük a Weekend, az Eminem, valami K-pop is van, még ilyenek, minden van. Nekem utoljára nem most volt VR, talán őszi szünetben volt utoljára, de akkor is csak azért, mert megmutattam a Daniéknak a Beat Saber-t. Milán? Jók a játékok, csak meg kell rá venni. Nekem nem volt VR-om, de ugye volt szerencsém Leventéjét kipróbálni, mert ugye megmutatta nekünk, és akkor igazából Beat Saber-öztem, de meg Fruit Ninja-ztem, de igazából nekem fura volt egy kicsit ez a VR élmény. Annyira nem tetszett. Vagy legalábbis ebben a pillanatban még lehet jobb is, de nem annyira tetszett. Viszont áttérve kicsit a következő témánkra, az, hogy telefonoknál szerintem eljutottunk arra a szintre, hogy évente jönnek ki a mobiltelefonok, minden cégnél szinte, de már senkit nem izgat annyira, mint régen egy telefon kijövése. Például az, hogy most tesznek minden telefonba egy jobb kamerát, nagyon-nagyon pici gyorsan csipet, meg AI funkciókat, amit kb. 2-szer kipróbálsz, azt annyi, kb. De ennél többet nem raknak bele. Max magának a telefonnak a formáján változtatnak, de az is szerintem benne van az is, hogy mindig új telefontokat kell venned. Mert az iPhone szokta ezt csinálni, hogy mindig a telefonját pont egy kicsivel kisebb lesz, vagy pont egy kicsivel nagyobb, hogy mindig új telefontokat kell venned. Én ezzel teljes mértékben egyetértek, hiszen már szinte követhetetlen is ez az egész, meg ez a sok telefon egyfolytában, tehát nem tudnak mit újítani rajta egy idő után is, vagy 100 000-ekkel többe kerül. Szerintem ezt főleg az Apple csinálja. Hát igen, viszont cserébe ez amúgy nagyon jó, mert igazából ilyenkor a régebbi modelleknek megy lejjebb az ára. És olcsóban tudod megvenni. Hoppá.
csak akkor nem, hogyha olyan hülye vagy, hogy a legújabbat veszed meg instant. Ez nagyon jó mindset, de szerintem az egyetlen baj ezzel, hogy amikor ez megveszed a régebbit, akkor egy idő után gyorsabban fog lejárni a support a termékedre, és nem fognak kijönni az új update-ek, és ez szerintem, hogyha egyszer már lejár valami új iOS, például iOS 26-nál, szerintem most leállt valamelyik, nem tudom. 11. Az igen, az XS leállították a supportot, és az a telefonon már nem tud csak mindent kezdeni utána. Hát lehet tudod használni, de hogy már annál jobb nem lesz. Alapból is már elég elavult iPhone X, de utána már tényleg nem tudsz is. Nem tudsz sok mindent csinálni már vele. De igazából szerintem bőven elég ilyen 5 évente telefont cserélni, mert nincs is értelme igazából, hogy megvegyél egy telefont ilyen gyakorian, mert nem felesznek szinte semmit rajta. Film és sorozatfronton szerintem hivatalosan is a franchise feladás van. Például a DC meg a Marvel rebootok, remake-ek, multiverzumok, meg sorozatok, ezek elég gyengébbek mostanában. Például nekem volt amit néztem a Moon Knight. Nem, a Moon Knight ez bejött, majd volt a Scarlet Boszorkány volt, és az olyan gyengére sikeredett, hogy már végig sem tudtam nézni azt a sorozatot. Igen, meg ebben az évben jött ki a Fantasztikus Négyesnek az újabb filmje, de nekem ez teljesen le volt megbutítva a régihez képest. Nekem ez teljesen nem jött át. Lehet, hogy sok embernek bejött, meg vicces volt, meg minden, de nekem egyáltalán nem hasonlított a régi Marvelhez. Például a Bosszúállók, Végtelen háború, meg ezek a filmek. Abban is volt a multiverzumos hülyeség, de akkor még volt értelme kb. Én szeretem azt a korszakot. Amúgy nagyon igazad van, Dani. Viszont nekem csak egy film tetszett igazából idő, ami DC-s volt, az a legújabb Superman. Az igazából szerintem amúgy jó volt, az nekem tetszett. Az nekem is bejött. Én régebben egyáltalán nem szerettem a Superman, de azt megnéztem, és teljesen korrekt volt. Az nézhető film. De például, amióta meghalt Stan Lee a Marvelnél, azóta igazából mondhatjuk azt, hogy szarak a Marvel filmek. Hát, nem szarok, de van ez a franchise feladás, amit említettem, az, hogy annyira nincs új ötlet, meg eredeti ötlet, hogy az újakat használják újra és újra sorozatok, rebootok, minden, remake, minden, és elfárad az egész stúdió, Marvel. Ez a multiverzumos szarság konkrétan unalmas, meg összezavarja az egész. Például ott van mi is a neve? Ez már régebbi film, de a Marvel ugye csinálta a Doctor Strange-nek a egyik filmjét. És akkor abban is ez egy olyan rohadt sok multiverzum, és akkor így belekavarodok, és nem is tetszett ez nagyon az a film. Ezt a legutóbbi jó Marvel filmet hiszem szerintem a Deadpool és Rozsamák volt, az nekem nagyon tetszett. Igen. Mondjuk a Deadpool filmek azok mindig ilyen, az is multiverzumos volt egy pontig, de tudták olyan minőségben csinálni, meg viccesre csinálni, hogy élvezhető volt nézni. Például volt benne egy csomó karakter, nem tudom a nevét, volt egy karakter, aki ilyen tájszólással beszélt, és azon nevettünk egy csomót. Meg a végtelen Deadpool. Az igen. A Deadpool. A sok Deadpool, igen. Meg a zenék, amik benne voltak, az is nagyon tetszett, szóval ez egy nagyon jó mozi élmény volt, de azóta nem volt ilyen Marvel terén. Már és még lesz a új bosszúállók, a Doomsday, az még talán érdekel, de... Aztán a bosszúállók azok régóta nem volt, mert bosszúállók. Volt ez a próbálkozás a mennydörgők az új bosszúállók néven, de hát szerintem elég gatya lett. Igen, de a nagy bosszúállók filmek azok mindig sose... Max a bosszúállók 2, az Ultron Korra, az nekem eléggé én csak a végjátékot láttam. Kajak. Csak azt. Hát szerintem megéri megnézni mindegyiket, legalább kivéve a 2-t, az elég szar. Ugye az összes vasember, ha ezek ugye... Na, a vasemberek azok jók. Na, kicsit át is adom a szót a Balázsnak, már úgy látom érdekli ez a téma, szóval kicsit... Említette a Milán, hogy lesz egy új bosszúállók film, azt hiszem 2026 decemberében, és hogy nem tudom, tudjátok-e, de a főgonoszt a Robert Downey Jr. fogja játszani, aki ugye az elhunyt vasember szerepét töltötte be valamikor, és hogy nem tudom, hogy ti erről mit gondoltok. Én úgy gondolom, hogy a Marvel így hozzánőtt Robert Downey Jr.-hoz, és nem nagyon akarták elengedni a szerepét, meg ugye ez látszódott, hogy ő egy csodás színész,
ezért úgy gondolták, hogy miért ne adnák meg neki a szerepet. Hát szerintem ebbe a kihagyásba, amit Robert Downey Jr. képviselt, abban is részt vett, hogy eléggé durván dolgozott Robert Downey Jr., és ezért nem akarták semmelyik filmbe se belerakni, de most, hogy már minden rendben van, és van esélye megint Marvel szerepet játszani, főleg egy ilyen gonoszt, pont az ellentét, amit előbb játszott, az nekem nagyon tetszik, hogy sőt, egy ilyen erős főgonoszt, a Dr. Doomot játszhatja. Nekem ez nagyon tetszik ez az ötlet. Meg, hogy itt lezárjam a filmek és sorozatok témát, én szerintem a 2025 ebben a témában nagyon erős volt. Rengeteg filmet, sorozatot tudnék mondani még, ami jó értékelést kapott, és akár olyan jóra is sikerült, hogy folytatni fogják, vagy egy folytatás jött, ugye 2026-ra is láttam rengeteg jó bejelentett filmet, sorozatot, amiket már nagyon várok. Végülis ez nálam minden évben így van, de ez szerintem érdemes megjegyezni is király. Na én most itt feltennék mindenkinek egy kérdést, hogy ebben az évben Oké. kinek mi volt a kedvenc filme vagy sorozata? Kezdjük a Leventével. Hát hogy értve, amit így ebben az évben jött ki, vagy amit most néztem meg? Igazából, hát akkor csak egyet tudnék mondani, a Minecraft movie-t, vagy a FNAF filmet, de hát inkább a FNAF filmet mondanám, mert az azért mondanám azt, mert ugye az horror movie, az komolyabb hangvételű volt, az ilyen nem volt úgymond, mert a Minecraft trailernél az volt, hogy igazából olyan lett volna, mint hogyha el lett volna mémelve az egész, a trailernél már látszott ez egy kicsit. Szerintem hogy ez is volt a céljuk az egész filmmel, de rengeteg pénzt hoztak be, meg sokan szerették a filmet, szóval szerintem sikeres lett. Hát igen, hát az mondjuk ilyen random jött, az mondjuk nagyon random jött, hogy az így megvalósult. Már volt róla szó pár 5 évvel vagy 6 évvel, de nem gondoltuk volna, hogy ez így most fog megtörténni. De nekem azért mégis a FNAF film az kicsit jobb volt, hát mondjuk azért mondanám jobbnak, mert horror volt, nem volt olyan peaceful, mint a Minecraft film. Az inkább ilyen horrorabb volt, izgalmasabb volt. Szóval igen, én azt mondanám. Milán, te neked mi a véleményed Hát, a FNAF filmről? FNAF De Mi volt a kedvenc filmem? Milán, neked mi volt a kedvenc filmed? igazából én pár barátommal láttam az Utópia 2-t, és igazából nekem az nagyon tetszett. Én nagyon kis, jó, nem is jóra sikerült, hogy az egy is már nagyon tetszett nekem, ilyen nagyon kis aranyos, meg igazából olyan kellően izgalmas is az, hogy élvezhető legyen meg. Ja, jóra sikerült, nekem nagyon tetszett. Ajánlom. Nekem a kedvenc filmem idén a Superman film volt, mert eddig én úgy tekintettem a DC-re, hogy nekem ez nem tetszik, és hogy mindig is Marvel-es voltam inkább, de szerintem így ez benne van a 3 kedvenc DC filmemben simán. Hát nekem idén valószínűleg szerintem a kedvenc filmem szintén a FNAF film volt. Együtt néztük, és nekem tetszik az egész FNAF franchise, mint úgy maga a történet szerint is, meg a karakterek is szerintem emlékezetesek, meg nosztalgikusak régebről. Meg most a kedvenc sorozatom szerintem idén a Husband Hotel lett, a második évada, mert alapból is már tetszett a sorozat meg minden, de szerintem ezzel most fejlesztették egy kicsit az írás és meg a karaktereket is, de visszatérve kicsit a DC-hez, a DC-t én sem szeretem sose, úgy igazából, mert szerintem a Marvel az sokkal viccesebb volt meg minden, de viszont idén megnéztem a Batman trilógiát, szinte az összes Batman filmet, és nekem azt szerintem jobban tetszik, mint a Marvel filmek jó része. Komolyabb kicsit, meg minden komolyabb témát vesz fel. És ezzel be is szeretnék kezdeni a következő témába, az, hogy sokak szerint a mai napokban már a mozi egy luxus. Hogy ezt hogy gondolod, ez igaz Levente? De én ezzel egyetértek ezzel a témával, hiszen az emberek ma már sokkal logikusabbnak tartják, hogyha csak előfizetnek egy streaming szolgáltatásra, mint mondjuk a Netflix, HBO, Amazon Prime, stb. Hiszen itt rengeteg műfajban több száz film, sorozat található meg, és a mozi az meg sokkal drágább ehhez képest. Annyiban jobban mozi, hogy egy élményt ad, és ugye a streaming szolgáltatásokon nem fog rögtön megjelenni egyes mozifilm, hanem várni kell rá még
hónapokat. Hát igen, meg igazából itt, hanem az a kérdés, hogy megéri-e elindulni érte? Mert hogy igazából tőlünk igazából a mozi busszal, meg igazából kocsival is kb. Egy fél órára van. Fél órát utazol érte, hogy megnéz egy filmet, és utána hazagyere, vagy bekapcsolod a tévét, és megnézed. Itt, ezt igazából a e-mailre is mondta, hogy nincs olyan film, amiért ő moziba menne, mert itthon is igazából olyan a körülmény, hogyha van egy 5.1-es hangrendszered, és egy megfelelő méretű tévéd, akkor igazából itthon is megvan a mozi élmény. Én igazából azt szeretem a mozikba, hogy bemész, akkor az már nem olyan, mint egy otthoni van a székek, a mély basszus, a hanghatások, meg a hatalmas nagy vászon, nekem az nagyon tetszik, már azt fogott meg mindig is a moziba, mert már egyik nyáron volt, amikor volt mozi bérletem konkrétan, és már név szerint ismertek engem a Lurdi moziba, és igen, nagyon sokat jártam, hogy 6-szor megnéztem a Deadpoolt, és ja, az nagyon tetszett. Szóval én a mozit szeretem mindig, de szerintem is már luxus szolgáltatás. Visszatérek a Leventének a pontjára, hogy lehet, hogy kijössz a moziból, és teljesen csalódott vagy. Én pont ma délután mentem el az új SpongeBob filmre, és őszinte leszek, nagyon csalódott voltam, mert egyszerűen még a humor se volt jó benne, amire híres a SpongeBob, és hogy egyszerűen nem volt értelme a történetnek. Nem fogok spoilerezni, de tényleg egy csomó fölösleges dolog volt benne, és hogyha egy fiatalabb gyerek megnézni a SpongeBobot, és ez lenne az első benyomása róla, azt mondaná, hogy ez borzalmas, és soha többé nem akarja látni. Ez az a film, amiben benne volt a Ice Spice is. Igen. És ez a karakter, ez fő szerepet töltött be, vagy csak ilyen side Nem. karakter volt? Volt egy kicsi mellékszerepe, meg ugye azt hiszem csak egy dal van az egész filmben, és ezt ugye az Ice Spice énekli. Think you're the shit, bitch, not even a fart. És hogy ez a zene konkrétan a filmnek a története volt. A zenének a címe az, hogy Big Guy, és a SpongeBob, Ja, és egy nagy, Azt TikTokon hallottam. SpongeBob is egy nagy srác akar lenni a filmbe, be akarja bizonyítani, hogy ő nem fél, és Szóval nem a jó nézetből adják meg ezt az egész SpongeBob feelinget. nem, meg én szerintem a SpongeBob már itt van, vagy a 20. század óta velünk, és szerintem most már lassan ideje lenne elengedni, mert már nem vicces. Szerintem a SpongeBobnak az aranykora, van egy pár olyan rész, amit én nagyon 6-szor végignéztem kb. Ilyen volt például, amikor ilyen Napoli lett a rozsás rákolóból, azt nem tudom, hogy hívják azt a részt. Amikor egyfolytában ijeszgették egymást a SpongeBob meg a Tunyacsáp. Meg volt az a rész, amikor elmentek ami sötét helyre busszal, nem tudom már nevét. Amikor ahol ilyen rohadt nagy nyomás van. Igen, és mindig elment a SpongeBob előtt a busz, na, az nagyon érdekes rész volt, meg volt egy, amikor Tunyacsapnak építettek építettek egy ilyen kis békeszigetét, és ott próbálták legyugtatni Tunyacsapot, de nem tudom, nekem még amit tetszett a SpongeBobba, az legutóbbi film az volt még nagyon-nagyon-nagyon régen a SpongeBob ki a vízből, az még nekem tetszett. Az nekem is tetszett az a film, hiszen szerintem az a legjobb, de ez ugye relatív. Élőszereplős film. Nekem csak annyi a bajom ezekkel a SpongeBob filmekkel igazából, hogy aki ezeket látja, annak konkrétan lehet, hogy azt fogja hinni, hogy lehet, hogy azt fogja gondolni, hogy ezeknek a filmeknek így alapból is így néz ki, meg ilyesmi, de így konkrétan nagyon máshogy néz ki a film, meg a sorozat. Ugye teljesen nagyon különbözik a teljes színvonal. Ti mit vártok, srácok, ti mit vártok 2026-tól? A GTA 5. Na, azt kurva. GTA 5 nem fog megjelenni, tesó. A GTA 6 csúszni fog egészen 2030-ra. Hát figyelj, van benne valami. Én arra tippelek, hogy
Mindegy, legyünk reálisak. 2006 még egy évet minimum csúszni fog. Én arra tippelnék, hogy így a játékokban meg fognak jelenni az AI NPC-k. Mondjuk erre már volt is, most is volt pár példa, például a Fortnite-ban a Darth Vader. Ugye a Fortnite-ban van olyan is, hogy botok ellen konkrétan játszasz már. Hát igen, az egy dolog, de az már régen is volt. Az AI, tehát most konkrétan Ja, botoknál volt, hogy van az olyan, egyik seasonben, mondjuk a Star Wars-os seasonben megint volt valami AI. A streaming szolgáltatóról így kb. Az a tippem, hogy így az HBO el fog tűnni. Hát nem biztos, hogy már egyből jövőre, de valamikor igen, ez simán lehet, hogy eltűnni. Az Apple lehet, hogy be fogja hozni már jövőre a flip phone-okat. Hát igen, meg kb. Talán még Jönni fog hogy jövőre a Steam Machine. Steam, Ja. igen, a Steam Machine fog jönni. De ez meg már biztos, hogy ezek nem jóslatok így, ez már hát így fos. És mit gondolsz, szerinted a Steam Machine-t azt fogják venni? Hát, hogyha amúgy Windows-t is le lehet telepíteni, akkor szerintem megéri, mert elvileg azt mondják róla, hogy az összes Steam-es játékot elég jól lehet, hogy a futtatni. Hát mert Steam OS van alapból rajta, viszont lehet rárakni bármilyen rendszert igazából. Meg igazából most kisebb, mint egy rendes PC, szóval igazából olyasmi, mint egy PC, csak akkora méretben, mint egy Xbox Series S. Igen, amúgy, hát igen, ez amúgy nagyon jó. És amúgy az ára is jóval olcsóbb, mint egy rendes PC. Filmekből milyen filmet vártok 2026-ra? 2026-ra milyen filmet fogtok így várni? Hát én várom már, hogy jövőre ugye kijön az új Avengers Doomsday, meg hallottam, hogy jönni fog egy új Pókember film is, szóval az még amúgy érdekelhet. De annyira nem nézek már moziban Szóval így filmeket, kb. kivétel, ennyi. hogyha ti is jöttök. És hát ja, kb. Ennyi volt a szilveszteri adás. Köszönjük szépen srácok a figyelmet, hogy idáig itt voltatok. Én Milán voltam. Én Levi voltam, Én Balázs voltam. Sziasztok! és boldog új évet!